Nagyon nagy szeretettel köszöntjük a VNTV, vagy Viva Natura Televízió kedves nézőit. Most már 12 éve toljuk ezt a szekeret, és nagyon örülök, hogy egyre többen vagyunk, és egy fontos ígéretem volt a számotokra, hogy az önfenntartó közösségekkel kapcsolatosan minden lehetőséget megragadunk ahhoz, hogy információhoz juttassuk azokat, akik szeretnének a városból kitörni, és hajlandóak valamilyen átalakulási folyamaton átmenni, nem volt jó szó rá, de most fogadjátok így el, és megtalálni azokat a helyeket, ahol lehetőségük van megvalósítani azt a szabadságot, amit itt a városlakók nagyon sokat nem tudják, nagyon sokan nem tudják. Ugyanakkor a spirituális embereknek is nagyon fontos üzenete az, hogy amíg itt mindent meg tudunk vásárolnak és közértbe boltokban, addig boldogan szárnyalgathatunk, de most már vegyük tudomásul, hogy az óriási repülés közben is néha-néha le kell szállni, és a lábunkat le kell tenni a földre, és ott kell kapirgálni, és ezek a kapirgálások lehetnek akár ilyen önfenntartó közösségek is, ahol nem csak az anyagot, hanem a szellemiséget is, az összetartást is lehet gyakorolgatni. A következő időkben óriási változások lesznek, aki ezt nem érzi a zsigereiben, az már régen nem minket néz, de aki minket néz, az tudja, hogy miről beszélek. Kis Zoltán Nyitállyal beszélgettünk, szervusz! Üdvözöllek, köszönöm. Úgy kezdődött a dolog, hogy egyszer meghívtál engem egy ilyen internetes beszélgetésre, és akkor megbeszéltük, hogy mi most megbeszélgetünk, és szeretném megkérdezni, hogy azóta eltelt durván 2 hónap ugye a beszélgetésünk óta, hogy mik azok a gyakorlati eredmények, amiről be tudunk itt számolni azoknak az embereknek, akik most indulnak, vagy már elindultak, de szeretnének közösségek szövetségévé átalakulni, stb. Tehát, hogy a jelent és a jövőt létszéves vázolt fel nekünk. Hát köszönöm szépen a meghívást. Úgy gondolom, hogy nagyon fontos az üzenet meg a téma, amiben én is belekezdtem igazából egy jó pár évvel ezelőtt. Láttam ezt a nagy ürességet, ami a világban van, hogy ez nem fog működni, ez a rendszer. Hát aki akar valamerre menni, az nem talál kiutat, azt a verziót, amit hogy ő szeretne természetesen élni, akár önellátón, stb. Engem is foglalkoztatott a téma, és akkor elkezdtem kicsiben önmagam ezt a kis önellátó projektet, hogy akkor vegyünk vidéken egy házat, és akkor kiskert, kis ökoház, megtermeljen magamnak, legyen saját kút, napelem, stb. És akkor ugye én jogával foglalkozom, jogoktatókat képzek, meg így országszerte vannak joga közösségeim. És őnekik is próbáltam egy alternatívát adni, hogy akkor ez hogyan lehet csinálni. Természetesen egybekötve spiritualitással, tudati változással csináltam egy pici csoportot, aminek az a neve, hogy legyen B-terved az önellátás. És ezt fönn vagyunk a Facebookon. Na most ugye ez a csoport elkezdődött, akkor egy jó ideig egy pár száz ember volt. De ugye a vírus bejött, és elkezdődtek ezek a lezárások, így elkezdtek beömleni az emberek ebbe a csoportba. Tehát kinyílt egy olyan tér nálam, ami megfelelő alternatívát adott azoknak az embereknek, akik akartak váltani, és akkor most ott tartunk, hogy ma 72 000 vannak a csoportban. Nagyon sok közösség, már létező közösségnek is a tagjai, vezetői ott vannak, és ezen a platformon kommunikálnak, szóval igazából ennek a csoportnak az eredménye az az, hogy összefogja azokat a közösségeket, amik eddig esetleg nem, akár nem is tudtak egymásról, vagy egy olyan platformot ad azoknak, akik újonnan indulnának, és be akarnak csatlakozni valamelyik nekik szimpatikus közösségbe. Tehát most itt ez a közösség oldal része, ez egy elég funkcionális oldal. Tehát ez egy elég nagy eredmény, hogy ennyien összejöttünk és egyet akarunk. És egyre többen különböző szférákból, akár a médiából újságok jönnek, riportok, hogy most ez a téma fölkerült a köztudatba, tehát tényleg már bárhova megyek, mindenhol találkozok olyan emberekkel, aki ja, én is benne vagyok a csoportban, ez politikustól kezdve, spirituális emberekig, kertészekig, nagyon sok helyről kapom vissza ezt, hogy mennyire jó felület. És ami azt jelenti, hogy ez gyakorlatban is kezd manifesztálódni, mert egyre többen keresnek meg azzal, hogy nekünk lenne földünk, ugye, tök jó lenne, valaki csinálná, gyertek ide, építsünk itt egy közösséget, és ugye vannak azok, akik meg valahova mennének, és akkor tehát az eredmény az az, hogy mindenki megtalálja, amire szüksége van, hogy valaki közösséget talál magának,
területet felajánlottak bizonyos egyesületekből, tehát hogy ingyen kapják a földterületeket, csak hozzunk már oda embereket és szervezünk oda közösséget. Ugye azok megtalálják a közösséget, valaki pedig valahova szeretne menni a városból. Ugye, most menjünk le az alapokra, hogy én jó magam is elkezdtem ezt a dolgot, de bocsánat a kifejezés, műparasztként én nagyon igazából azt a tudást, amit az én édesapám, meg az én nagyapám földközeli emberek úgy éltek együtt a földdel, én ezt már nem tartottam fontosnak. Azt érzem most, hogy a következő idő a digitális rabszolgasság bevezetése, az nem az én utam. Tehát én analóg vagyok még mindig, és nem tudom ezt a QR kódos akármit elfogadni, és én szerintem tömegére fognak ezek a nem csak az én korosztályom, de ez a közeli korosztály, aki viszont ipari városokban munkásként nőtt föl, ahogy annak idején az ipari forradalomban a mezőgazdaságból rohantak az iparba, igaz? Most ez a dolog meg fog fordulni, mivel hogy az ipart azt is robotizálják, digitalizálják, és az élelmiszerek lassan ehetetlenek a boltokban, jön a műhús, hogyha a Bill Gates-et hallgatjuk, stb. És ez eszem itt egy alternatíva, hogy egy kis mezőn legeljen egy pár kis országon, egy kis természetes vizet adok nekik, már húst termeltem, a másik magas ágyásokban tud zöldséget ezt csinálgatni. De ez kéne egy olyan apparátus, ami például ilyen önszervező továbbképzés. Tehát egy olyan dolog, hogy lemegy a család egy ilyen kis telepre, kapnak kaját, reggel 6-kor kelnek, kiganézzák az állatokat, bocsánat, 5-kor, és este 7-kor, 8-kor hullafáradtan eldőlnek, annélkül, hogy messengereznének a telefonjukkal. Tehát valami mondom, meg kéne tanítani az embereket erre a fajta életmódra, és nem csak fizikai szinten, hanem ezt ugye egyfajta lelki kultúra átalakulásnak is kell. Régen beültek a fonóba, ott beszélték meg a világ dolgait, ez nagyon-nagyon hiányzik. Tehát ugye 89 ezer ember, aki nap mint nap esetleg vannak megosztások a weboldalodon, de hogy lehet ezt elindítani, ezt a, bocsánat, átképzést, nem tudok jobb szót kell. Ezt úgy gondolom, hogy ha már megvan ez a platform, és ilyen sikeresen, ilyen nagyra nőtt, elég nagy területet lefed, akkor ez egy kapcsolat arra, hogy azok az emberek, a kompatibilis hozzávaló embereket, vagy a szférát megtalálják. Mert az is fontos, hogy mindenki a hozzá hasonlót találja meg. Tehát látom most itt, hogy én ezt a csoportot csináltam egy bizonyos típusú embernek, aki már a spirituális úton jár, és szeretne természetes módon élni. A városban van, de ő kimozdulna vidékre. Amikor ugye ezzel eléggé egy réteg, mert az átlag ember az nem ez. És láttam, hogy egyre többen lépnek be a csoportba, azért kezdett megváltozni ez a spektrum, mondjuk a tudati spektrum, hogy valakit nem annyira érdekel a spiritualitás, de még a természetes életmód. Valaki egyszerűen csak menekül, ugye a városi létből, mert rájött arra, hogy ez nem működik. Ülök a lakásomban, bezártak bennünket tegyük fel a vírus miatt, a boltba berekednek a lisztér, és látja, hogy ez nem megy, és akkor ott van egy telek, vagy valami, kimegyek, eladom a lakásomat, veszek egy telket. Tehát más a motiváció, az azt jelenti, hogy más a tudatszint. Tehát mindenkinek azokat a közösségeket kell megtalálni, amivel ő kompatibilis. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy az ember, amikor egy közösséget választ, akkor azért nézze meg azt, hogy ő mibe illik bele. És pont ezért akarunk ilyen közösségi helyeket létrehozni. Vannak nagyon nagy tervek, nagyban is, meg az alulról szerveződés is megy, hogy minél több ilyen közösségi helyet létrehozzunk, ahol egyáltalán el lehet kezdeni találkozni. Tehát oda jönnek hétvégén az emberek, amit mondtál, szombat reggel jön, esetleg ott alvós buli, sátrak, stb. Együtt kertészkedünk, dolgozunk, este beszélgetünk a tábortűznél, ismerkedünk, és mindenki megtalálja majd azt a kompatibilis helyet, ahova ő odavaló. Aztán ugye ez ugye lefedi a képzést is, amit mondtál, tehát hogy akkor ott olyan helyek legyenek, ahol lehet fát metszeni, mert vannak fák, elindult már valami kertészkedés, mindenhol legyenek azok a profi közösségvezetők, akik értenek ezekhez a dologhoz. Én is úgy estem bele ebbe egy pár évet, tehát én is úgy kezdtem mindent kérdezni, meg nekem sem, én is sem eredendően ebből a szférából jöttem, de nagyon lelkes vagyok megtanulni, és nagyon sikeres volt az, amit az elmúlt években csináltam, mármint úgy értem a kert területén, elég sok mindent tanultam, de kellenek azok a szakemberek, és akkor mind a mellett pedig egy közösség, én úgy gondolom, minél jobban működik, hogyha van egy tudati kötés is, tehát egy spirituális háttér is, mert hogyha csak az anyagi érdekek tartanak össze egy közösséget, akkor én úgy gondolom, hogy az sokáig nem fog menni, mert ugye hozzuk magunkkal azt a világot, amiben a városban éltünk, ha belül nem változunk, akkor ez nagyon-nagyon nehéz lesz.
Hát az elmúlt évtizedekben azért voltak ilyen próbálkozások, és ezeket akkor hogy látod, hogy mitől volt sikeres, és mitől volt az, hogy tönkrementek? Ugye nekem itt az első fontos ember, aki ezzel kapcsolatos, itt ült veled szembe, velem szembe, az Géczi Gábor volt, aki most leadta sajnos, drága barátom, a bőrkabátját, vagy bőrruháját, nem tudom pontosan, hogy fogalmazott. És ő azért ott írdatlan energiát, egy sívó homokon csinált ott egy élő közösséget. Jó vagy rossz lesz, majd ugye az idő eldönti neked, mi a tapasztalat, milyen közösséget te ismersz, mi a jövőjük, van-e jelenjük, stb. Nagyjából tudod, mire gondolod. Igen. Pont nem olyan régen volt egy beszélgetésem a Tóth Heidi Hesszével, ugye ő is hasonlókban dolgozik, és amikor szóba került ez a közösségépítés, akkor mondta, hogy fú, ez nagyon nehéz, ő is megpróbálta, és nem ment neki. És az ő tapasztalata például az volt, hogy egyelőre még az emberek nincsenek ott, hogy belekényszerülnek ebbe. És én is ezt látom, hogy rengeteg próbálkozás van. Nagyon sok olyan hely van, ahol a közösségek bizonyos funkciói nagyon jól működnek. Mondjuk akár a gazdasági része, de már a közösségi élet, a morál, az egyfajta, nem az egy ugyanúgy gondolkodás, hanem az egyfajta gondolkodás, hogy egy az ügy, vagy hasonlóképpen gondolkodunk, akár a spiritualitás mennyire köti össze, akkor az már lehet, hogy nem annyira működik, és nincs ott egy, úgymond egy közös cél, vagy egy közös standard. Valahol a spiritualitás nagyon jó, de ott meg mondjuk az, hogy nincsenek annyira földelve, és el van szállva az egész, és egyszerűen gazdaságilag nem tudják létrehozni. Ahogy mondtam az előbb, hogy szállunk, de ha nem tudunk meg Így van. Szóval én Magyarországon nagyon sok jó kezdeményezést láttam. Olyat, amit azt mondanám, hogy példaértékű, nem mondom, hogy nincs. De én nem találkoztam olyannal, amit mondjuk én oda megyek, én megnézem azt, és akkor azt mondom, hogy hú, ez egy mintaértékű, és ezt így csináljátok, mert mindenhol látok, vagy ez sántít, vagy az nem annyira jó, és akkor mindennek megvan a megfelelő háttere. Vagy az, hogy szakmai szakember nincs ott, és nem járnak a földön, hogy egyáltalán mit jelent gazdálkodni, mert kimennek a jogatermekből, és ugye elkezdik a dolgokat, de nincs ott az anyag, nincs ott a földelés, valahol pedig ugye ott van az, hogy nagyon jól tudnak mindent, csak éppen nem bírnak egymással együtt élni, mert a személyiség fejlettségük nincs azon a szinten, hogy egyáltalán bárkivel együtt tudjon működni, mert ő okos. És akkor én nem láttam olyan közösséget egyenlőre, amit azt mondanám, hogy példaként lehetne követni, ezért az én fejemben mondjuk úgy, hogy fölállt egy olyan képzelés, nagy részt azokból a tapasztalatokból, amiket láttam, hogy máshol, hogy nem működik, hogy szerintem hogyan lenne jó. És én ezen dolgozok most, hogy ez teret kapjon, és akkor egy ilyen kísérleti módon elinduljunk a közösségen, mondjuk úgy, hogy megvan rá, egy elég nagy spirituálisan gondolkodó közösségen van, akiknek, hogyha egy ilyen helyet létre tudnánk hozni, és most már úgy néz ki, hogy a területeket is kezdjük megkapni, ha egy ilyen prototípusokat mondjuk úgy létre tudnánk hozni, akkor szerintem lehet, hogy megszületne az a dolog, ami egyre működőbb formulát tudna adni az embereknek. Én nagyon két fontos dolgot mondtál. Az egyik az, hogy még nem érzik igazán a kényszert, hogy ezt megtegyék. A másik meg, hogy a tudati fejlődésnek nem a kényszerből kell fakadnia, hanem ha nem jön rá, hogy ebbe a világba hogy kell tovább menni, akkor neki sincs semmilyen esélye. Végig gondoltam, hogy milyen ilyen önfenntartó telepeket láttam, tehát természetesen ugye voltam Krisznavölgyben, ott is forgattam, de korábban izraeli állam meghívott engem ilyen szemétfeldolgozó telepek, hogy működnek zseniálisan egyébként. Már akkor baktériumokat raktak a szemétbe, ami feldolgozta, és nem égették, és a többi. Ez a lényeg, hogy elvittek kibucokba, ahol viszont a városokból időről időre oda vittek 100-200 gyereket, hasonlóképpen, amit te elmeséltél, és ott hónapokat töltöttek el, és gyakorlatilag a mindennapi életet megtanulták, hogy kell a mezőgazdasággal foglalkozni. Utána ők ezért csak kaját kaptak, meg közösséget építettek, és a dolog működött, de ez egy kicsit autokrata módon, hogy fogalmazzak így finoman, tehát hogy ott fegyelem volt. Na most a mai kornak az embernek egyébként hülyére túl van fegyelmezve az iskolába, az életben rengeteg túlszabályozottság, és azt hiszi, hogyha kimegy egy ilyen közösségbe, akkor óriási szabadság van. Na most pontosan ezek azok a dolgok, amit nagyon meg kell tanulni. Amerikában, mivel találkoztam, nagyon érdekes volt, mert ott ilyen kigyógyított narkósokból
ahol telepen voltam én, ő már nem akarta csinálni, nem mariskát termeltek, hanem mindenféle gyógynövénytököt, akármi, vitték a piacra, mondjuk duplálja annak, mint akármi normális élelmiszert. Ott a pénz egy kicsit motivált őket, de viszont ők teljesen szabad életet éltek utána, tehát ott nem az autokratizmus volt a dolog, hanem a szabadság megélése, és ezek a közösségek is ideig óráig működtek. Akkor hol jártam még ilyen helyeken? Hát Perúban ez nem nagy probléma, mert ott önmagában, ha nem így élnének, akkor ezt nem lehetne fenntartani, ja. Hogy már a kisgyerek 8 éves korában már a lámát, mindent ott viszegeti, a tengeri malacát etetgeti, majd amikor jön az éhénység, közösen eszik meg. Nem menjünk ebbe bele, de látjuk, hogy ahol a kényszer is ezt, amit mondtál, ez nagyon fontos. Hessével én sokat beszélgettem erről, és azt mondja, hogy az emberek még nem látják, hogy itt még akkora szükség lesz, ami sosem volt a Földön, és ebből az óriási nagy kényelemből, ahol amikor kiszakadsz, akkor nem tudod elképzelni, hogy a létatét, és ezért mindent meg kell tenni, és jó lenne felkészíteni. Mennyi időnk van még erre szerinted, hogy csak ez a módi legyen? Én még az előző kérdéshez, vagy még ehhez fűznék ezt, hogy ez a szükségből menni, tehát igazából a legyen B-terved az önellátás csoportnevet én azért adtam neki, hogy jó pár éve, hogy akinél feloltják a villanyt, mondjuk úgy, fentről, és meglátja azt, hogy ennek szükségessége van, az csináljon egy B-tervet. Mert a B-tervben, én nekem is egy B-tervnek indult, én is Dunakeszin laktam, aztán 5 évvel ezelőtt, és aztán ugye, mint egy B-tervet elindítottam, hogy ez lesz majd a B-terv, aztán ebből lett az A-terv, és amikor jött a szükség, az, hogy lezárnak mindent, és én ott voltam, minden saját malmom van, gabonát úgy raktam el, hogy magformában, friss lisztet örlök, energiám megvan, el van raktározva a napelemről működtetett, mondjuk úgy, hogy hűtőmben a megtermelt saját zöldségem, a vegyszermentes, és amikor bejött ez a történet, akkor azt mondtam, oké, hát nekem semmire nincs szükségem, fél évig, ha nem kell kimenjek a kapun, akkor is jó vagyok. Tehát ez volt az ötlet, hogy B-terv legyen, és ameddig még van időnk, forgassuk át a vagyonunk egy részét abba, hogy akkor, ha van lehetőség, akkor venni valamit, elindítani, kertészkedni, hogy akár az utolsó benzinemmel, amikor minden borul, akkor lementem a cuccommal, és akkor ott vagyok. Tehát ez a szükség egyre nehezebb lesz megcsinálni, mert nem olyan könnyű egy ilyen történetet összehozni. Vannak ilyen romantikus gondolatok, hogy majd, ha már nagyon gáz lesz, akkor majd én megyek, és akkor felhúzok egy sátrat, és akkor... Ez nem így megy. Évekbe kerül egy önellátó, a fogalom is az, hogy önellátó, az egy nagyon tág fogalom. Legalább a túlélő részét ezt létrehozni, szóval nagyon fontos minél hamarabb kezdeni. Még kaptunk egy kis időt. Tehát a kérdésedre válaszolva, én úgy gondolom, hogy nagyon sok oldalát megnéztem ennek a témának. Tehát itt lehet akár a gazdaságpolitikai, a szociális hátterét, az emberi minőség, akkor megyünk itt már a spirituális részek felé, mint asztrológia. Szóba került, amielőtt itt beszélgettünk, hogy akár vannak bizonyos fajta jóslatok, amiket, hogyha az ember átnéz, akkor észreveszi, hogy minden ilyen látnok hasonló dolgokról beszél. Részleteiben különbözik, de eléggé egy determinált jövő felé megyünk. Hogyha ezt az egészet összenézzük, akkor én úgy gondolom, hogy egy olyan 2029 és 2032-ig egy mély repülésben fogunk előre menni gazdaságilag lefelé, de megkapjuk az időt, hogy aki még idejében ébred és transformál, akkor ezt megalapítsa ezt a kis önellátó hátterét. Utána lesz egy, ezt nagyon-nagyon sokan nem szeretik hallgatni, de lesz egy nagyon nagy konfliktus, ami egy, mondjuk úgy szerintem egy tisztító tűzként fog végig söpörni az egész világon, tehát ez egy globális dolog lesz, és utána egy pozitív időszak fog elindulni. Na most ezek elég erős kijelentések, én ezt, ha lenne időre, alá tudnám támasztani. Nagyon komoly asztrológiai tudással is, mármint úgy értem, hogy miért történik ez a korszakváltás. Mostanában nagyon sokat beszélünk arról, hogy aranykor, és hogy itt megyünk át egy másik dologba, de én azt látom, hogy annyira nem
kerül szóba az a háttere, hogy ez miért történik meg. Például a Surya Sida, az egy ősi, több ezer éves asztrológiai írás, az nagyon szépen elmagyarázza, hogy a naprendszerünk hogyan halad körbe. 25.920 évente megyünk egy kört, egy ellipszisben, és hogy az ős logosz körül, ami nem középen van, hanem a szélében, akkor ugye a naprendszerünk, amikor közeledik hozzá, az éteri energia megemelkedik, és kinyílik az érzékelés, egy más minőségű emberiség jön, egy más minőségi élet jön a Földön. Ugye ez magyaráz az aranykort, amikor megkerül és eltávolodik, akkor megyünk a vaskorszak felé, és akkor ugye megleesik a tudat. Szóval, hogy itt ez természetesen fog történni az, hogy ebben a században a transformációban vagyunk, és itt elkerülhetetlenül egy emelkedés lesz. Most itt annyit kell eldönteni az emberiségnek, hogy az emberiségnek egy része erre áll-e, vagy arra áll, akar-e maradni, akar-e egy jobbat építeni, vagy ugye ebből a Föld nevű játszótérből kiugrik, és akkor egy másik életben majd folytatja, de az a lényeg, hogy itt én úgy gondolom, hogy az elkövetkezendő 10 évben lesz egy mélyrepülés, utána egy tisztító tűz, és utána elindítjuk azt, hogy ebben az évszázadban lerakjuk azokat az alapokat, amivel egy nagyon jó világ tud épülni. Uh-huh. Elég sok anyagot olvastam azzal kapcsolatosan, hogy egy nem evolúció van, tehát nem a tudatszint emelkedése, hanem involúció vagy devolúció, teljesen mindegy, ki milyen szót talál rá, hogy az emberek világméretű végtelen elhűítése oktatásban, vallásban, szórakozásban egy végtelen alacsony szintű populációt hozott létre. Hogy látod ezeknek a tudati szintű emelkedését, mert ugye ők, akik majd simán beállnak a digitális rabszolgák közé, mert amíg van egy kis műhús, van a telefon, a okostelefon a kezébe, tud csetelni, stb., akkor köszöni szépen, ő jól van. Hogy mi kell ahhoz, hogy ő egy tudatszint lépést meg tudjon lépni? Ugye már látjuk, hogy a nagy gazdának már nagyon ez a 8 milliárd ember nagyon nem kell, ezért őket szabadságra engedi bármilyen formában az életük áram, vagy akármilyen más úton, hogy tudnál itt egy nagyobb ébredést csinálni? Mert azt mondtuk régen, 100 000 ember elég lesz ahhoz a világon és spirituális úton, hogy a közös mezőt megcsináljuk, hogy átalakuljon ez az egész dolog, de közben azt kell látni, hogy ez a sötét korszak egy sötétebb. Most ezt miért hoztam én ide föl, mert hogy nekem így pozitívnak kell lennem, de ha kilépsz az utcára, meg megnézed a környezetet, ami már nem az én környezetem, mert én megcsináltam, illetve itt ez az egész gondolatiság, amit mi képviselünk, azt tökéletesen kialakítottam maga nézők seregét, maga cselekvő seregét, ezek az emberek átalakultak. Tehát, hogy minket ezt a fajta gondolkodást keresi, azok jó úton vannak. De az az édes drága óriási tömeg, amiről beszélünk, ez a massza, a turbába élnek, hogy Hamas Béla szavai alapján élünk, ők hogy fognak ébredni, vagy álmukban éri őket a halál? Tehát ezt hogy látod? Én ezt nagyon másképpen közelítem meg. Én úgy közelítem meg, hogy ezt a dolgot nem mi csináljuk. Mi, nekünk arra van igazából, vagy ahhoz van beleszólásunk, hogy ezt hogyan éljük meg, ezt a változást. Ugyanúgy, ahogy nem tudjuk befolyásolni az isteni rendet, ahogy megy a tavasz, nyár, ősz, tél, és azok a szimptomák jönnek elkerülhetetlenül, ha akarjuk, ha nem tavasz, nyár, ősz, tél. Ugyanúgy a korszakváltozásokat is, hogy a tudat hogyan, milyen lehetőségeket kap, hogy meglépje, hogy emelkedik. Ezt nem mi befolyásoljuk, mi a saját életünket tudjuk, vagy a tudatunkat tudjuk befolyásolni, és az, hogy hogyan veszünk részt ebben. És én úgy gondolom, hogy ez egyszerre történik a kettő. Tehát egyszerre történik az emberiség egy részének a tudati emelkedése, és egyszerre történik az, hogy elkezd ledegradálódni az emberiségnek azon része, akinek nincs helye a másik világban. Tehát itt most erre állunk, és arra állunk, ebben elég sok szentírásban van erről. Mondjuk úgy, hogy jóslat, hogy ketté osztják az emberiséget, és valaki keskeny út, valaki ugye széles. Szóval én azt látom, hogy egyszerre történik ez a dolog. Minden korszakváltásnál, hogyha megnézzük spirituális irodalmakban a hagyatékokat, mindig van egyfajta démoni, félisteni, sötétség, fényháború,
ez történik most is, és ugye egy letűnt korszakról beszélünk, tehát ami azt jelenti, hogy itt már jó pár ezer éve, akik ezt építik, és már nagyon a vége fele vannak, szóval kapálóznak, a stafétabotot nem akarják átadni mondjuk egy jobb világnak, ezért van ez a konfliktus most. De ez a konfliktus fogja a hajót elsüllyeszteni, tehát itt én úgy gondolom, hogy ennek a degradációnak a végére kezdünk érni, és ebben a században elindul az a fajta emelkedés, ami a generációkon keresztüli tudatemelkedést is jelenti. Tehát azt jelenti, hogy olyan minőségű emberiség, olyan gyerekek születnek, ezt már a 70-es évektől elkezdtük látni, most nem akarok bemenni ilyen elcsépelt témákba, hogy indigó, meg kristály, meg csillag gyerekek, de ez a minőség, ez egyre jobban születik le. Sőt, még hogyha akarok nagyon spirituálisan meredek dolgot mondani, akkor azt is mondhatjuk, hogy a felsőbb dimenziókból, vagy isteni szférákból mindig kapunk segítséget, hogy update-elik itt ezt a létet, és jönnek ide azok a személyek vagy entitások, akik emelik ezt a dolgot. Szóval el meg lesz osztva, aztán át, ugye a százalék át fog majd alakulni, hogy a sötét kezd elfogyni, és akkor a fény kezd jönni. Én így látom. Hát sokan szeretnénk ezt a tömeges ébredést, hogyha ha meg lenne. Én is hiszek ebbe a precessziós ciklusban, amit elmondtál, hogy más rezgésminták kezdenek alakulni. A megszületendő gyerekekben már azok a rezgésminták lesznek lenyomatként, tehát ők már nem tudnak másképp viselkedni, mint ahogy vannak, ők sokszor kinevetik már azt az utat, amit mi jártunk. Tehát én a gyerekekben nagyon-nagyon bízom, hogy ők már nem lesznek hajlandók ezt végigcsinálni. Én most csak a jellegi embertömegről beszéltem, amivel bármit meg tudnak ezek a státuszkót fenntartani kívánó erők, mert ők nem fogják átadni. Ők nekik egy világháborúra semmi. Az, hogy a hatalmukat megőrizzék, tehát, hogy inkább learatják az emberiséget, mint az elfogadják azt, hogy új világnak új dalaival az új kobzosok megérkeztek, és azt kéne hallgatni. Jó, egy kicsit eltértünk a témától, de nagyon úgy érzem, hogy ez hozzátartozik. Mindenféleképpen. Most én elmondom az adás követően, neked erre a Legyen B-terve című oldalra rengeteg további feliratkozód lesz, de nap mint nap rengeteg kérdésed lesz. Hogy egyrészt mondtál, hogy földeket ajánlanak föl. Látjuk majd, hogy az alföldi városok köré teljes egészében jófajta termőföldek vannak, azt már óriási oligarchák magukévá tették, és szinte a saját állataiknak nincs hely, hogy hova vigyék ki őket. Ugyanakkor nagyon sok parlagon lévő föld, meg igazából mezőgazdaságra használhatatlan, pontosan ezért vannak évszázadok óta maximum legelőként használva, és ezek azok, amit úgy meg tudtak örökölni emberek, és ilyen helyekre mennek, és itt valami óriási nagy segítség kell ahhoz, hogy ezek élő földeké váljanak. És akkor pont így beszélgettünk egy kedves ismerősödről, aki itt járt most hétvégén, aki a föld életét akarja visszaadni, mert a föld nélkül nincsen élet. Beszéljünk róla is egy kicsit. Szadgururról? Szadgururról. Igen, én őt követtem egy ideje. Egy eléggé megosztó személyiség, mert mondjuk úgy, hogy ezt az ősi tradicionális spiritualizmust eléggé, hogy mondjam, számunkra fogyaszthatóvá teszi, és ugye az úgymond dogmatikus tradicionalisták megkérdőjelezik őt, hogy most neki mennyire spirituális a megvalósítása. De az a lényeg, hogy ugye eléggé a mély metafizikai tanításokon túl ő nagyon komolyan veszi azt is, hogy hogyan élünk. Tehát az, hogy milyen a föld minősége, ettől kezdve nagyon sok előadása van erről. Önellátásról is. Neki Indiában ez az Isha Yoga központja, ott is óriási földek vannak, kertészkednek, rengeteg önkéntes, azt hiszem talán 10 millió önkéntes van világszerte, és akkor most ugye ő úgy utazik körbe, hát ő szeret motorozni, mert ő egy nagy motoros volt fiatal korában, és akkor mondta, hogy most így körbe motorozza itt Európát, meg Amerikába is szokott menni, szóval most minden országban átmotorozott, és akkor egy ilyen kis hirtelen szervezett ilyen Save Soil, vagy Ments meg a talajt programot csinált. Én ott voltam egyébként múlt vasárnap volt talán, azt hiszem, amikor itt járt. Igen. És akkor ott voltam, ott úgy volt egyébként, hogy szerveznek nekem vele egy találkozót is, és itt az indiai csapat, meg az európai team az valahogy rajta volt, hogy egy kis találkozót tudjunk csinálni, de mivel késésben volt, ezért nem jött össze, de meghívást kaptunk Indiába.
itt olyan személyekkel, akik mondjuk ebbe az irányba el szeretnének menni, egy pár ilyen vezető személlyel. Én úgy gondolom, hogy nagyon pozitív dolog, amit csinál. Mind a mellett mégis azt látom, hogy ez egy ilyen alulról szelveződő dolognak kell lenni. Tehát az, hogy itt a helyi közösség, ez arra jó, hogy embereket lelkesítsen és kinyitja a szemeket. Uh-huh. De én is mondtam, hogy ha lesz egy ilyen központ, akkor oda meghívnánk őt, mivel én is a jóga vonalról jövök, ez a Kelet, meg az India, ez nekem nagyon, nagyon az otthonom, én sokat is éltem ott éveket darabokban. Szóval én, nekem inspiráló az, amit csinál, de végül itt kell csinálnunk a dolgainkat. Ez arra, hogy figyelmet felhívjunk. Mondtál valamit ugye, hogy az ember mindig analógiából van a földanyával, és látjuk, hogyha az ember haldoklik, mert ez az ember ez már nem ugyanaz, ami mint akár 200 év egészség, stb. Szempontjából, a Föld ugyanúgy haldoklik, tehát ez a lassan 100 év óta, nem tudom mióta műtrágyázzák a Földet. Tehát, régóta, ez a század, az biztos. Ez a század, ez biztos, de hát az előző évén sajnos sem. Tehát most az, amikor a műtrágya első dolga az, hogy megöli a benne lévő gilisztát. A giliszta, ami a Föld mikroflóráját támogatja, mert azon a nyálon szaporodnak a bacik, amit ő kiad magából, és ez nem is tudom, mennyi idő alatt lehet ezt visszaforgatni, hogy újból élőek legyenek a Földek, mert a műtrágyával lehet zsigerelni, de egy után azt mondja, hogy game over, és nincs tovább. Igen. Hát már akár az ekét is nézhetjük, tehát hogy az eke használat meg a talajforgatás is egy kérdés, hogy ugye most már elég sok irányba elindult a mezőgazdaság, hogy lehet, hogy nem biztos, hogy nekünk azt kell forgatni, mert ugye kiforgatjuk az élő részt, utána meg nincs letakarva, és ugye akár a Gyula Iván, mert nagyon sokan beszélnek itt a mély mulcs ezekről a témákról. Lényeg az, hogy valahogy ennek ellent kell állni, úgymond, hogy az ember, hogyha területekhez jutunk, akkor visszatérni egy olyan természet mezőgazdasághoz, ami az életet visszahozza bele, mert máskülönben igazából van valami tanulmány erről, hogyha a megfelelő ugye rovarok, férgek, amik a földben vannak, ha azok nem lennének mától, akkor körülbelül 18 hónapon belül nem lenne az földön élet. Tehát ezt megkérdezzük, hogy mennyire akarjuk megölni magunkat. Akár a méhek, vagy... Igen, ha már méheket mondtad, egy kis gondolat, hogy most van nedvesség a méheknek, de viszont nem tudnak cukorozni, mert ilyen időben nincsen lehetőségük, hogy egy kis reszelt almát kitenni nekik tára, és a méhecskéket etetni kell. Ugyanakkor volt egy nagyon jó kis ősi magyar dolog, a vetésforgó, amikor évről évre teljesen mást vetettek a földbe, ezzel is visszaadták a földnek azt, amit esetleg előzőbe elvettek. És ugye ez a méhszántás, ugye ez nagyon ősi kultúrája van, hát már egyiptomi ősi civilizációk is szántották a földet, tehát én ismerem ezeket a tudásokat, hogy a felső rétegeket nem szabad feltétlenül kitárni, de ha kitárjuk, akkor boronáljuk vissza, stb. Ne hagyjuk úgy a földeket. Látod, a műparaszt azért néha előveszít a tudását. Na most ezek azok a dolgok, amit egyébként nagyon jó kéne hasznosítani, és tudunk. Meg a vetőma kérdés. Elmész a vetőma boltba. Gazdát kérdeztem, aki nagyba is veti. Ő csak utólag tudta meg, hogy milyen vetőmaggal dolgozott. Nem is tudsz róla, hogy te GMO-s kukoricát vagy gabonából készült kenyeret eszel. Uh-huh. Na mindegy, ebből hova szeretnék eljutni. Tehát nem egyszerű a dolog, egyértelműen nem egyszerű a dolog. Ez egy nagyon klassz, jó kis küldetés. Remélem lesz az elég erőd, mert ezt egyedül nagyon szerintem nem lehet csinálni. Tehát a következő egy ilyen csapatot kellene felállítani, akik tudnak kommunikálni ezt az emberekkel, mert bejön oda a kis legyen B-tervedre, mit tudom, egy nap egy 1000 kérdés, abból maximum 10-re vagy 20-re tudsz válaszolni. Így igaz? Az a jó benne, hogy szerencsére, hogy más közösségi vezetők is bent vannak. Tehát a jelentősebb, igazából ma már mindenki, aki ebben a témában bármit is elért, ott van, az bent van a csoportban. És nekem nagyon-nagyon keveset kell ezzel a részével foglalkoznom. Már csak azért is, mert én sem vagyok egy mezőgazdász, szóval én is tapasztalom, próbálgatom azt, hogy hogyan lehet jól. Én is rengeteget tanulok a csoportból, és nagyon örülök, hogy ezt a részét nagyon sokan megválaszolják. Tehát egymás mielőtt közöttük. Így van. Tehát ez abszolút jó kommunikációjú a csoport, és én megmondom őszintén, inkább a vízió adó, vagy mondjuk az, én egy tanító vagyok, én spiritualitással foglalkozom 15 éves korom óta, szerzetes voltam Indiában. Nekem ez a természetes nekem ez úgy jött, hogy a spiritualitásból nyílt ki az, hogy én vissza akarok menni a természetbe. Én úgy gondolom, hogy ez a két dolog egymást segíti.
Amikor az ember valamilyen úton-módon kikerül a természetbe, és elkezd ott élni, ugye ott megint az erdőkben az éteri szféra sokkal magasabb, szóval azért ment mindenki, akár a szerzetesek is, a táltosok is, a remeték is, kimentek a természetbe, és automatikusan nyílt ki az érzékelés. Ez oda-vissza segít. Ha valaki kimegy oda, elindul a spirituális úton. Aki elindul a spirituális úton, tegyük fel egy városban, mert manapság elég sokan vagyunk, akik városban élnek, akkor automatikusan jön az a fajta inger, hogy én ki akarok menni a természetbe, mert egyszerűen jobb ott meditálni, jobb ott élni. Szóval ez oda-vissza segíti a kettőt, és én meg arról az oldalról jöttem, hogy a spiritualitás tolt ki a természetbe, mind a mellett, hogy ugye kaptam ezt, mondjuk azt, ezt a feladatot, hogy valamiért ezt csináljam, és ez valamiért megy előre, és ez ad egy jövőképet, szóval inkább az a személy vagyok, aki elmegy mindenhova, beszél erről, közösségeket tudok építeni, összetartani, a kommunikációt megnyitni emberek felé, szóval nem feltétlen nekem a dolgom az, hogy mondjuk egy előadást tartsak a kertről. Én is csak tanulom, próbálom csinálni azt. Tehát mindenki megcsinálja a részét. Én úgy gondolom, hogy amikor ott lesznek azok az emberek, amikor kellenek, akkor ott lesznek. Tehát szépen alakul majd. Én megyek az utamon, próbálok először létrehozni egy olyan közösséget, amin be lehet, mármint egy olyan területet, amit egyébként most kaptam is egyet, hogy csináljam. Elkezdünk programokat minden hétvégén, jönnek oda, épül a közösség, és akkor mint egy prototípus utána mindenki veheti a mintát, és picibe kezdünk. És akkor, hogyha kinyílik egy nagyobb platform, mert valaki jön és azt mondja, hogy én nagyon jó, amit csináltok, akkor én ezt betámogatom, és mondjuk legyen minden megyében egy ilyen, mert van rá lehetőség, kinyíltak ilyen szférák is. Akkor nekem kell mutatni valamit, hogy hogyan, mert nekem nagyon jó ideák vannak a fejemben, évek óta gondolkozom rajta. A spirituális részében nagyon ott van az, hogy a közösség hogyan működik, a spiritualitásnak a személyiségfejlődésben mennyire kell részt venni, mert elengedhetetlen tengelye az egésznek. Szóval a fejemben ott az ideje, nekem most a manifestáció időszakában vagyunk, és szerintem ez elég gyorsan fog majd történni az elkövetkezendő 1-2 évben, akkor utána már több, lehet, hogy akkor jobban kell majd ez a fajta szervezettség, aminek egyébként én nagyon ellene vagyok, tehát ez egy szükséges rossz. Akár ez most a Szatgurus találkozóval kapcsolatban is volt egy ilyen élményem, hogy egyszerűen csak oda kellett volna valakinek menni, és megmondani, hogy ezzel kapcsolatban akar valaki beszélni vele, kontaktálni egy bizonyos másik ebben a témában potens embert, és egyszerűen elveszett a gyerek a sok szervező között, és azért nem jött létre a találkozás, tehát ez a bürokrácia, minél nagyobbra nő valami, annál jobban elveszik a gyerek, tehát ezért lenne jó inkább olyan közösségek, amik ilyen pici közösségek, nincsenek sokan, és ebből csak önállóak legyenek, és akkor ezeket így összekötni, persze legyen egy központi vezetés, meg valahogy ezeket föntről is össze kell fogni, de minél nagyobb önállóság a kicsi közösségekben szerintem, ez nagyon-nagyon fontos. Kérdez, Zoli, hány éves vagy te? Én 47. De akkor még bőven van aktív korszakod, hogy azokat az időszakokat te erőteljesen megéled még, amikről beszéltél, és nagyon sok erőt kívánok neked ez a dologhoz, mert ez nem kis csont, amit viszel. Hát és én bízom azért abban, hogy legalább tudjanak egymásról, tehát ne szervező, tehát ne legyen egy felülről irányító, legalább tudjanak egymásról, tehát hogy kik hol léteznek, tehát ezt én nagyon fontosnak tartom. Tehát az összefogást én valahogy így értettem, nem az, hogy valaki megmondja, hogy most te 11 malacot adjál le évvégén, azt emlész erre ők is. Na, nagyon köszönöm, hogy itt voltál, és amikor van valami aktualitás a tovább lépésnek, akkor nagy szeretettel várunk itt. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, önök VNTV-t láttak, viszontlátásra.